Szeretnéd, hogy a teraszod egész évben használható legyen? A Skyfix üvegtetejű pergola nem csak egy teraszfedés, hanem akár teljes értékű téli kert is lehet, ami megvéd a széltől és a csapadéktól. A tetőszerkezet választható edzett üveggel, hőszigetelt dupla üvegezéssel vagy polikarbonáttal. A Skyfix az első és egyetlen rendszer, amely dupla üvegezésű mennyezeti paneleket kínál, így télen és nyáron is kényelmes, energiatakarékos megoldást nyújt. A frontoldalon 8x13,3 cm-es oszlopok tartják a szerkezetet, amelyek egyben biztosítják a csapadék irányított elvezetését is. A hátsó oldalon erős acélszerkezet segíti a homlokzati és a mennyezeti rögzítést, de akár önálló szerkezetként is állhat saját oszloplábakon. Az egymodulos rendszer két oszloppal akár 4,5 méter széles és 4 méter mély területet fed le, sorolt szerkezetként pedig akár 8x4 méteres méret is elérhető. 19 alapáras szerkezetszín közül választhatsz, hogy a pergola tökéletesen illeszkedjen az otthonodhoz vagy az üzletedhez. Az oldalakba integrált ablak- és ajtórendszerekkel a Skyfix teljes értékű téli kertté alakítható, ami otthoni és vendéglátói környezetben egyaránt praktikus és elegáns megoldás. A Skyfix üvegtetejű pergola egész évben otthonossá varázsolja a teraszod. Gyere el bemutatótermünkben és rendeld meg most ingyenes telepítéssel!